Az 5x10-es pályán egy 2 méteres háló fölött kell a teniszlabdát ütni, és nem eshet le a földre. Természetesen, ha leesik, akkor pontot ér a másik oldalon. Tehát minden labdamenet pont, úgy, ahogy a röplabdában. Gyorsan! Nagyon szép! Most én játszom? Ez úgy is alakult itt Szegeden, hogy a tenisz az nagyon drága sport. És a nem kevésbé tehetősek, meg egy faütő, meg egy olyan teniszlabdával játszani, amivel teniszező már nem üt bele. Ez egy rendkívül olcsó játék, és rendkívül szórakoztató. Szegedi torna és vívó mestertanár bácsi volt, aki a vívóinak a mozgásának az oldására találta ki, hogy a botra rátesz egy kis tárcsát, és ad nekik egy kaucsuk labdát, ami még szövettel van bevonva, és akkor hogy ezt ütögetik. Ugye az 1000 mozdulat, kitörés, és amit a vívók szoktak edzeni, azt oldja ezt a sportmozgást. Ez a vívó korszak, ez nagyon az elején volt csak, tehát ez utána teljesen eltűnt. Az 50-60-as években a szegények játéka volt ez a játék, és nagy csapatbajnokságok voltak, a különféle gyárak, üzemek, csapatokat indítottak, a paprika, a ládagyár ellen, a kenderfonó, a textil ellen, és a többi. Tehát ilyen nagy turul élet volt itt a Tiszaparton, ahol elmondások szerint 15-20 pálya is létezett. És mi Új-Szegeden a gyerekkorász területen ott csináltunk egy pályát, és ott játszottunk rendszeresen. Gyakorlatilag mi tartottuk életbe szinte, mert mi azt játszottuk, ameddig az idő megengedte. A teniszlabda az nagyon gyorsan elmegy a kemény fáról, és nem az a lényeg, hogy nagyot üssenek vele, mint a teniszben, hanem pontosan az, hogy meglágyítani, mert a pálya nagyon pici, úgyhogy bizony csavarások, nyesések, különféle huncutütéseket lehet az ütővel, pláne ezzel a koncentrikusan barázdált körös ütővel, ez például a 60-as éveknek az ütője. A súly a 35 dekánál nem nehezebb, ez 18 centi hosszú, a nyílnek pedig az a szerepe pontosan, mivel középpontban van az ütő, és ha a labda nem középre esik, hanem ide, akkor ugye megbillenti az ütőt, és ez, mint a tőke, úgy viselkedik a nyél. Jó láb és ész. Tulajdonképpen úgy, mint a tenisznél. Ott is az kell, jó láb kell és jó ész. Azt, hogy az ember tudja, hogy mit akar, és elérje a labdát.